Hogyan élhet meg azt, hogyha nem lenne gyerek a jövőben? Nem élnék. És ezt nem is tudom szebben megfogalmazni, ez életem legnagyobb félelme. Semmitől nem félek annyira, mint hogy ez bekövetkezzen. Nem lennék ember, onnantól azt érzem. Nem érezném teljesnek magam, a lelkemet se. Bármi is legyen, ezt nem vagyok hajlandó feladni. De a világ végéig is elmennék ezért. Magyarország védi a gyermekek születési nemének megfelelő önazonossághoz való jogát, és biztosítja a hazánk alkotmányos önazonosságán és keresztény kultúráján alapuló értékrend szerinti nevelést. Gyermeket a rokonok és a szülő házastársa általi örökbefogadás, valamint a 4. bekezdésben foglalt eset kivételével csak házastársak fogadhatnak örökbe. Kivételesen, törvényben meghatározott, különös méltánylást érdemlő esetben és kormányrendeletben meghatározott eljárás lefolytatásával az ott szabályozott egyedül örökbe fogadni szándékozó személy örökbefogadásra való alkalmassága is megállapítható. A családpolitikáért felelős miniszter különös méltánylást érdemlő esetben hozzájárulhat az egyedül örökbe fogadni szándékozó személy örökbefogadásra való alkalmasságának gyámhatósági megállapításához. A miniszteri hozzájárulás megadásánál különösen figyelemmel kell lenni Magyarország alaptörvénye 16. cikk első bekezdésében foglaltakra. A gyámhivatal akkor állapíthatja meg a PTK 4.121 szakasz 4. bekezdése alapján egyedül örökbe fogadni szándékozó személy örökbefogadásra való alkalmasságát, ha ahhoz a gyermek- és ifjúságpolitikáért felelős miniszter hozzájárult. Három testvérem is van, mind a négyen lányok vagyunk, úgyhogy ez így megadta az alaphangulatot. Apukám, anyukám végig támogattak minket, soha nem volt különösebb probléma. Én nem voltam egy egyszerű kamasz, meg egy egyszerű gyerek sem, de szerintem ez minden gyerekre elmondható, semmiben nem hasonlítunk egymásra. Tehát több olyan gyerekre kellett folyamatosan ugyanannyi időt és energiát szentelniük, akik szöges ellentétei egymásnak szinte. Elképesztően tisztelem ezt bennük, hogy soha nem hagyták kimenni a kezükből az irányítást, és végigfogták azt a gyeplőt, amire szükségünk volt, ezért tudtunk így felnőni. Emlékszem, hogy 6 évesen mondtam egyszer anyukámnak, hogy apa nagyon szigorú, és tudom, hogy ezért jól fel fog tudni nevelni. És mindannyiunknak ő adta az útmutatást végig, még a mai napig, hogyha valami komolyabb problémám van, most már nyilván nem azzal hívom föl, hogy megsérült a térdem, vagy elestem a biciklivel, de hogyha valami komolyabb problémám van, akkor ő az első ember, akit fölhívok. És ehhez hozzá kell tenni, hogy én egy konzervatív családban nőttem fel, konzervatív és viszonylag vallásos családban. Ehhez képest, amikor nagyon nagy félelemmel odaálltam édesapám elé, hogy elmondjam neki, hogy a lány, akivel hazajöttem síelés után, és azt mondtam neki, hogy egy barátnőm is nem tudom, hazahozta a dolgaimat, ő igazából a párom. Ő neki egy nagyon frappáns mondat volt a válasza, rám nézett, meghúzta a vállát, és annyit mondta, hogy jobban felidegesít, hogyha a piszkos edényeket nem teszed a mosogatógépbe. Megkérdezte, hogy boldog vagyok-e, mondtam, hogy igen, és azóta együtt nyaralunk, együtt járunk síelni, várják őt is haza, valahogy nélkülem hazamegy. Ő egy nagyon furcsa emberi lény, nem lehet letörni. Teljesen mindegy, hogy mit csinálnak vele, teljesen mindegy, hogy kiáll elé, a falat is át tudná törni. És szerintem ez fantasztikus. Közel 30 évesen is nagyon sok esetben azt érzem, hogy gyerek vagyok. És ez nagyon furcsán hangzik, mert amúgy egy felnőtt nő vagyok állással, és egy saját családdal, amiben ugye még nincsen gyerek. Viszont egy gyermeknek nagyon sok mindent lehet tanítani, de ő is tanít folyamatosan. És egy teljesen másik ember leszel utána. Szerintem attól lesz úgy igazán teljes valakinek az élete, hogyha van benne egy gyermek. Nyilván elkezdtünk külföldi lehetőségeket keresgélni, de nekem ez nehéz, mert én nagyon... Ez hozzátartozik a személyiségemhez, hogy
elképesztően szabálykövető vagyok, és nekem, az én lelkemnek főleg az fáj, hogyha lesz egy gyermekem, akkor egyrészt nyilván az állam nem fogja azt elismerni, hogy a párom is az édesanyja, másrészt pedig jogi kiskapukat keresve, úgymond jogszabályellenesen kell ezt megtennem, pedig szerintem egy gyermeknek a fogantatása és akárhogyan történik, akármilyen módszerrel, az is egy szent dolog. És engem elképesztően zavar az, hogy ezt nem tehetem meg a szabályok keretein belül. Nem nagyon szoktunk máshogy beszélni erről, mint előtte. Otthon nyilván ez problémásabb. Többször beszélünk erről stresszesen, többször érezzük azt, hogy sietni kell vele, mert ki tudja, hogy mi lesz később, ki tudja, hogy mit szigorítanak még meg. Nyilván elképesztően stresszes az is, hogy mind a ketten meg tudjunk egyezni abban, hogy a lehetőségek közül melyik az, ami a legkevésbé bántja a lelkünket, ami a leginkább belefér abba, amit mi szeretnénk. Tehát, hogy itt most beszélhetünk anonim donorról, ismerősről, mindegyikkel megvan a probléma. Amióta egyre jobban elnehezednek ezek a dolgok, azóta rendszeresen fordul elő az, hogy arról beszélünk, hogy gyermeket szeretnénk, és egy vita lesz a vége, mert nem tudunk ezekben megegyezni, és elképesztően nehéz megtalálni azt az arany középutat, ami a szabályok megszegésével is, de mindkettőnknek megfelel. Mindig azon a fejemben, hogyha ez történik, akkor összepakolom a bőröndöt, és elmegyek. Pedig nem szeretek itt lenni. Itt nőttem fel, itt van mindenki, itt vannak a barátaim, itt van az állásom, az összes emlékem. Én soha nem éltem másik országban, és úgy érzem, hogy én itt vagyok otthon, és egy kicsit az az érzésem, hogy így idővel ki vagyok kényszerítve. Hogyha arra kerülne a sor, hogy külföldön kell gyermeket nevelnünk, akkor mindenképpen figyelnénk arra, hogy ismerje a hagyományait, hogy tudjon magyarul beszélni, hogy tudja azt, hogy honnan jött, mert ő egy magyar ember lesz, attól függetlenül, hogy esetleg külföldön születik, vagy külföldön nevelkedik fel, és ezt a legapróbb részletekig mondom, tehát a gulyásleves receptjétől elkezdve a magyar nyelv ismeretéig mindent. Nyilván az ember gondolkozik szabályokon, meg nevelési elveken, mielőtt gyermeke lenne, aztán ezt majd természetesen a gyermek eldönti, hogy működik-e nála vagy sem, de bennem jelenleg nagyon nagy ilyen elfként él az, hogy nálunk soha nem lesznek úgy szabályok, hogy mert én azt mondtam. Ezt csinálod, mert én azt mondtam. Mindent el fogok neki magyarázni, és meg fogjuk beszélni, hogy miért kell ezt így csinálni, miért kell ezt úgy csinálni, és meg fogom próbálni azt, hogy egy olyan bizalmi viszony alakuljon ki köztünk és közte, hogyha kamasz lesz, mert ez is hozzátartozik, és elmegy buliba, és nehogy Isten valami baja történik, akkor ő ne érezze azt, hogy engem nem lehet fölhívni, hogy le fogom szidni, hanem tudja azt, hogy mindig ott vagyok, és mindig segíteni fogok, teljesen mindegy, hogy mekkora hülyeséget csinált. Egy kicsit tartok attól, hogy ha ott lesz, és a kezemben tarthatom, akkor tényleg mindegy lesz, hogy mit csinál. Én lennék a jó zsarú valószínűleg. Tehát nem vagyok abban a hitben, hogy nem fogják csúfolni. Egyelőre úgy gondolom, hogy fogjuk tudni ezt kezelni. Megpróbáljuk legalábbis. Hogyha ez kisebb korában jönne fel, és valamiért a legfőbb forrásának a többi gyereket tartom ennek, akik nyilván nem saját maguktól találják ezt ki, tehát valahol hallották ezeket a dolgokat, akkor megpróbálnám neki gyereknyelven valamilyen szinten árnyaltan elmagyarázni ezt a dolgot, és hogy ne érezze magát különcnek, mert neki 2 anyukája van, de bármilyen olyan témát, ami ennél mélyebb, vagy ennél részletesebb, semmiképpen nem mondanék el neki, és nem beszélném meg vele, mert ez nem az ő dolga. Nincsenek ilyen elképzeléseim, hogy legyen mérnök, legyen orvos, vagy nem tudom, járja be a világot, ez mind az ő dolga lesz. Ahogy felnő, meg fog tapasztalni dolgokat, és lesznek álmai, lesznek vágyai. Azt szeretném, hogy egy olyan felnőtt legyen, aki boldog, aki úgy érzi, hogy teljes az élete, aki tudja követni a saját álmait és gondolatait. És nagyon szeretném, hogyha ő magabiztosan és úgy nőne fel, hogy soha nem érzi azt, hogy azért kell megtennie valamit, hogy
másnak vagy másoknak megfeleljen. Tehát azt szeretném, hogy a saját életét élje, ne pedig azt, amit elvárnak tőle. Hogy legyen figyelemmel az emberekre, érezze az apró rezgéseit, lássa azt, hogy XY most lehet, hogy ebben a témában rosszul érzi magát, vagy esetleg nem figyel rá senki az asztalnál, akkor legyen ő az ember, aki odafordul, aki meghallgatja, aki esetleg elterel egy olyan témát, ami valakinek kényelmetlen, akit meg lehet keresni, és aki próbál figyelni mindenki másra is, saját magán kívül. Nyilván, hogyha most így nagyon erőszakosan magamra próbálom erőltetni ezt a képet, hogy gyermek nélkül idősen, valószínűleg valahol lennénk, nem tudom, hogy hol, ketten mindenképp, de nagyon nehezen tudok bármilyen jellemzőt mondani erről, hogy milyen lehet, mert bennem annyira erősen bennem volt ez mindig, hogy gyermeket szeretnék, hogy kicsit úgy érezném, hogy azon a ponton, amikor így tudatosulna bennem, hogy nem lesz, egy kicsit úgy meghalnék, hogyha ezt így lehet érteni. Úgyhogy nagyon nehezen tudom ezt elképzelni.